Üdvözlet mindenkit! A fűrészporos kazánnal kapcsolatban rengeteg levelet kaptam avval kapcsolatban, hogy néz ki ez valójában, hogy is néz ki ez belülről, mert nagyon sokan ezt el sem tudják képzelni, és sokan meg szeretnék építeni, de ugye a pontos méretek hiányában ez igencsak nehézkes. És a kazán az karbantartás céljából lett kiszerelve, ezért tudom most ezt mindenkinek megmutatni. Itt a kazán tetején itt volt neki a gyűjtője, ez most le van véve, most ezt azért nem raktam vissza, hogy itt most így még ezt is szimuláljam, mert igencsak nehéz darabka. A gyűjtőnek a mérete azt mondja, hogy 37x, nem kell annyira Norbi, 370 mm-szer 250 mm. Tehát ezen a részen halad lefele a tüzelőanyag, tehát ez a garapnak a mérete. Na most akkor elkezdünk szépen szétszerelgetni. Most csak így rá vannak aggatva a dolgok, hogy azért mégis lehessen látni. Tehát itt van neki az ajtaja, ami a videóban látszódik, ez a lemez, ami benne van. Ezt mindjárt levesszük. A lemez az így helyezkedik el a kazánnak az ajtó nyílásába. A lemez ez így néz ki. Hát ez is ugye már megcsavarodott az idők folyamán, de tehát a egyenes a görbe túl nagy jelentősége nincs, a hő így úgy is elcsavargatja. Ez most egy kettes lemezben van csinálva. Ugye ez a felső ajtórész, itt lehetne amúgy bedobálni a tüzelőanyagot, de itten csak a begyújtásról használatot gyújtót szoktuk belerakni. Ezt is levesszük. És akkor most szétnyitom ezt a kazánt, hogy ezt hogy ki. Oké, húzzatok. Hát talán ezen a felé magyarázzám inkább a dolgokat. Ugye itt volt ez a nyílás, ahol a lemezünk van berakva. Ez a lemez, ez így áll itten. Erről vigyázz. Tehát ez így áll itten benne. Ugye a láng az úgy közlekedik, hogy bejön a lemez szélinél, és itt erre örvénylik. Tehát egy örvényt hoz létre, és itt a lemez alatt, ahol képződik az a kis rés, amit más videókon is már mutattam, itt is bejön a levegő, és segíti az égést. Most azért nagyon jó ez a vízhűtéses hamuzórás, mert borzalmas nagy hő keletkezik itt alulról, mert a láng az itt a örvénylik, először lefele halad, tehát lejön ide alulla, itt mutassad. Tehát lejön ebbe az alsó részbe, itt följön, újra itt a hamuzórás közt, és utána itt halad tovább. Most ezen csak azért látszódik egy darab zseb, ezen a kazánon, és a kazán fele, mert ugye két félből van, a másik felénél ott van a másik zseb, az a kör alakú nyílás, ottan a kormoló nyílása, a tisztító nyílása neki. És ezen a felén lehet látni a füstkimenetet, itt egyelőre ez a füsthúzat szabályzó van. Jó, akkor mondom a méreteket. Kazán teljes magassága 1 méter. Kazán teljes szélessége 60 cm. Ez a külső befoglaló méretei voltak a kazánnak. Kezdjük akkor alulról. A hamuzó tér 90 mm magas. A vízhűtéses hamuzórás hossza 350 mm. A rás vastagsága
35 mm. Tehát az átmérője 35 mm. A rácsok közötti távolság 10 mm. A kazánban összesen 1, 2, 3, 4, összesen tehát 8 ilyen vízhűtéses hamuzórás található. Tehát a gyűjtő méretét azt mondtam már, ezt azért úgy kell kialakítani, hogy folyamatosan egy centit azért táguljon, ahogy csúszik lefele a tüzelőanyag, hogy ne tudjon benne összeszorulni. Akkor a füstjárat szélessége 160 mm, és így ebben az elrendezésben, ami itt látható. Az első hamuzó rács, vagy az első vides zsebnek az aljától számított magassága a kazán aljától az 51 cm. A másodiké 71 cm. Itt a füstkimenetnél körülbelül a 100, tehát 15 cm, és akkor így is a 160-as szélesség. Tehát ez így simán egy egyenes ágú valami. Most ez az egész úgy van összerakva, hogy a kazán szélére itt lapos magas van hegesztve az elején és hátuljánál is. Ez M10-es vagy 12-es csavarokkal van összehúzatva. A kazánt ugye a két felet azért tömíteni kéne, és a tömítő anyaga ennek az egésznek, ez a samotliszt. Filléres dolgok, ezt a samotlisztet ebbe a vízüveggel, ódattal kell elegyíteni. Tehát egy kenető masszát kell képeznünk, ezt végig fel kell hordani a felületre, ottól összeilleszkedik a kazán, és a két felet össze kell illeszteni. Miután össze van illesztve, rövid időn belül, tehát ahogy csak győzi az ember csinálgatni, ezt összehúzatja. Most ha ráérősebb az idő, akkor egy 3-4 nap alatt szépen magától megtett. Ha nem érünk rá nagyon, mert valami nagyon sietnünk, halálos egyszerűséggel pár darab papírt meggyújtunk a kazánba, fekvő állapotba, mivel ha felállítanánk, kifolyna közül ez a tömítőanyag, tehát fekvő állapotban is szépen kiszárítsuk. Ez egy órás művelettel könnyedén elvégezhető. Körülbelül ennyit szerettem volna mondani. Köszönöm, hogy megnézted a videómat.